Józsa paraszt háborúja, a Rákóczi szabadságharca, a Magyar Köztársasági Mozgalom, mint a vulkán mélyéből feltörő láva, mind azt hirdette: igazságot a népnek. Egyik ember olyan, mint a másik, legyen hát egyenlőség. Milyen szabad az ember a virágos mezőn, a sűrű erdőn, legyen hát szabad a társadalomban is, de nem egymagában, hanem testvéreivel együtt. Éljen hát a szabadság, egyenlőség, testvériség, ahogy a francia forradalom dicsőséges jelszava hirdeti. Szabadság, egyenlőség, testvériség! Hol van ez nálunk Magyarországon? Vajon milyen sikerrel járt Kossuth Bécsben? Elfogadták-e a felületi javaslatot? Miért fogadnák el, mikor supóítást tartalmaz? Én meg azt hallottam, hogy Bécsben is tüzesedik a hangulat. Talán egyszer az osztrák nép is megunja az elmaradottságot. Emberek! Bécsben kitért a forradalom! Vetély, mit tudsz még róla? És Kossuth? Kossuthot Bécsben több ezer ember várta. A főurakat megdöbbentett a látvány. A lelkesedés ilyen magas fokára senki sem számított. És most mit tegyünk? Várjuk meg a Józsefnapi vásárt és gyűjtsünk aláírásokat? Nem szabad addig várni! Minden kedvező alkalmat ki kell használni! Halljuk jókait! Mit kivált a magyar nemzet? Legyen béke, szabadság, egyetértés! Kívánjuk a sajtó szabadságát, a cenzúra eltörlését! Felelős minisztériumot Budapesten! Évenkénti országgyűlés Pesten! Törvény előtti egyenlőséget polgári és vallási tekintetben! Nemzeti őrsereg! Közös teherviselés, képviselet, egyenlőség alapján! Úrbéri viszonyok megszüntetése! Esküdtszék! Nemzeti Bank! A katonaság esküdjék meg az alkotmányra, magyar katonáinkat ne vigyék külföldre, a külföldieket vigyék el tőlünk. A politikai státuszfoglyok szabadon bocsátassanak. Unió, vagyis Erdélynek Magyarországgali egyesítése. Egyenlőség, szabadság, testvériség. Egyenlőség, szabadság, testvériség! Talpra magyar, híja haza, itt az idő, most vagy soha. Rabok legyünk vagy szabadok? Ez a kérdés választatok. A magyarok istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Rabok voltunk mostanáig, kárhozottak ősapáink, kik szabadon éltek, haltak, szolgaföldben nem nyughattak. A magyarok istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Sehonnai bitang ember, ki most ha kell, halni nem mer, kinek drágább rongy élete, mint a haza becsülete. A magyarok istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Fényesebb a láncnál a kard, jobban ékesíti a kard, de mi mégis láncot hordunk, ide veled régi kardunk. A magyarok istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. A magyar név megint szép lesz, méltó régi nagy híréhez. Mit rákentek a századok, lemossuk a gyalázatot. A magyarok istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Hogy sírjaink domborulnak, unokáink rebolulnak, s áldott imádság mellett mondják el szent neveinket. A magyarok istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Most menjünk egy cenzorhoz, írassuk el a nemzeti dalt és a 12 pontot. Cenzorhoz nem megyünk, nem ismerünk többé semmiféle cenzort. Egyenesen a nyomdába. Igaza van, ismerje meg mindenki, mit kíván a magyar nemzet. Szavalja minden ember, a magyarok istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. A magyarok istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. A magyarok istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk.
Néhányan indultak el, de mire az orvosi egyetem udvarára értek, már egy egész tömeg hallgatta Petőfi versét. A nép a Landerel és a Heckemát nyomda elé vonult. Ott megbízták Petőfit, Jókait, Vasvárit és Vidácsot a sajtó lefoglalásával. Az erőszaknak nem állhatok ellen, Mondta Landerel. Irinyi a cenzor engedélye nélkül kinyomtatott 12 pontot és a nemzeti dalt a tömeg közé szórta. Íme a sajtószabadság első példánya, a néphatalmának első műve. Akármi szabadsága fog lenni egykor a magyarnak, az a dicsősége mindig megmarad, hogy sajtószabadságunkat magunk vívtuk ki. Itt a 12 nemzeti dal! Nagyméltóságú helytartó tanács. Ebbe a terembe csak néhány jöttünk, akiknek érdekeit képviseljük, azok a ház előtt állnak, még nagyobb része a földeken dolgozik. Ha eddig nem tudták volna, hát most olvassák el, mit kíván a magyar nemzet. Olvassák el, és írják alá, mint az államvezetés hivatalos képviselői. De kérem, ez lázadás. Nem, uram, ez már forradalom. Hol van az irat? Az okmány, amit alá kell írni. Itt van. Ez alatt a József kaszárnya lakói, a szegény rabok is észrevették, hogy történt valami. Táncsics fölkapaszkodott a kis ablakba, s a börtönőr, aki gyakran benézett, még csak szóvá sem tette ezt a fegyelemsértést. Végre délután Táncsics tompa morajt hallott. Mindenki hevesen gesztikulált, beszélt, vitatkozott egymással. Mit látsz? Sok embert látok, nemzeti színszalaggal. Merre jönnek? Erre felé tartanak, átjönnek Budára. Lehet, hogy kiszabadulunk? Igen! Uram, kitört a forradalom! Az ön kiszabadítására hatalmas tömeg érkezett a várba. Kérem önt, az Istenre kérem, ne ingerelje ellenünk a tömeget. Mi csak a kötelességünket teljesítettük. Jól van, ne tartson ön semmitől, nem esik bántódása. Az ifjú forradalmárok örömmel köszöntötték a nép barátját, aki eszméiért életét kockáztatta, szabadságát föláldozta. A lelkes ifjúság maga állt a kocsirúd mellé, és úgy húzta a nehéz hintót. Amerre elhaladtak, minden ház ablakát kivilágították, úgy ünnepelték a forradalom győzelmét. Dózsa paraszt háborúja, a Rákóczi szabadságharca, a Magyar Köztársasági Mozgalom, mint a vulkán mélyéből feltörő láva, mind azt hirdette. Igazságot a népnek. Egyik ember olyan, mint a másik. Legyen hát egyenlőség. Milyen szabad az ember a virágos mezőn, a sűrű erdőn. Legyen hát szabad a társadalomban is, de nem egymagában, hanem testvéreivel együtt. Éljen hát a szabadság, egyenlőség, testvériség, ahogy a francia forradalom dicsőséges jelszava hirdeti. Ezt az 1848. március 15-i forradalmat Petőfi napjaként emlegették már a kortársak is, és azóta legendássá vált a Pilvax, a Landerel nyomda, a múzeumkert. A márciusi ifjak emlékét őrzik az utcák, a terek, és őrzi az élő hagyomány. Március 15-a az ifjúság forradalma volt. Cselekedeteiket szinte ismerjük óráról órára, tudjuk, mi mozgatta őket belülről, mi lobbantotta lángra szívüket. Álljon példaként előttünk bátorságuk, önzetlenségük és hazaszeretetük. Tisztelegjünk a márciusi ifjakra emlékezve 1 perces néma vigyázálással, majd helyezzük el a megemlékezés virágait.